most a Szabolcsi megyeszékhelyen, ahol bátran kérdezhették az érdeklődők az edzésekről, étkezésről, versenyekről. Vörös Zoltán alig több mint egy évtizede még csak 54 kg-ot nyomott, úgy nézett ki, mint bármelyik iskolás-társa. 2006-ban, amikor második lett a világkupán, már 134 kg-ot mutatott a mérleg. A többszörös magyar bajnok testépítő legnagyobb sikerét a budapesti világbajnokságon érte el, ahol hazai környezetben szerzett aranyérmet. Nyíregyházi látogatásán elsősorban edzés módszereiről kérdezték az érdeklődők. Nem különíteném el azt, hogy valaki kezdő, haladó vagy éppen a profi szinthez közelít. A lényeg az, hogy szisztematikusan, táblázatok szerint kell élni, meg kell határozni apró célokat, és egy nagy célt, egy távlatit, amelyre lehet lépdesni. Nagyon-nagyon fontos a táplálkozás, erre figyeljenek mindenképp oda, és tanuljanak meg szépen rendesen edzeni, ugyanis a testépítés esztétikai sport, és nem arról szól, hogy tonnákat kell itt megmozgatni, hanem egészséges, gyönyörű fizikmód kell vele felépíteni. A világbajnok az örökös kerékpár meghívására érkezett a Szabolcsi megyeszékhelyre, ahol szemináriumot is tartott. A különböző edzéstervek és módszerek mellett szóba került az egészséges táplálkozás, a kardiotréningek fontossága és a megfelelő pihenőidő betartása is. Vörös Zoltán szerint az egyik legfontosabb dolog az arányok megtartása. A kezdők ugyanis gyakran esnek abba a hibába, hogy csak egy testrészük izomzatát nevelik. A világbajnok jelenleg egy sérülés után kezdte újból a tréningeket, így még nem lehet pontosan tudni, mikor lép legközelebb színpadra.